Sziasztok, kellemes péntek estét mindenkinek, szia X-Mix, hello Mizós! Itt a februári hivatalos Első stream ideje, és ugye a nagy kérdés az, hogy mit mutatnak majd ma. Lesz-e esetleg karakterkreálós valami? Vagy, mivel tegnap kijött egy ilyen, miután befejeztem a skines streamet nyilván, kijött egy kép a Twitteren, egy ilyen virágos női, az a e-mail jel. Lehet, hogy esetleg voltak olyan tippek, hogy esetleg a női verziókat mutatják a múltkori karakterekből, amikkel kapcsolatban még nem mutatták őket. Tehát gyakorlatilag minden, ami múltkor volt, kivéve a dűnétörpéket, mert ugye ott meg volt a női verzió is, úgyhogy meglátjuk. 5 perc múlva kb. Minden esetre én a karakterkreálónak jobban örülnék, de igazából bármi jó. Ugye múltkor azt mondtam, hogy szerintem a karakterkreálót akkor kéne megmutatni, hogyha teljesen készen van, mert bármit is mutatnak korábban, ami nincs kész még teljesen. Sokan azt fogják elkönyvelni a végleges verziónak nyilván, mint általában, és akkor az jön majd megint a sírás, hogy hát ez milyen szar, meg ez sincs benne, az sincs benne, az sincs benne. Szóval igen. Szerintem azt csak akkor kéne megmutatni, hogyha teljesen megvan. Addig meg max ilyen karaktermodelleket, vagy példakaraktereket, vagy akármit. Alpha 2 bejelentés még tuti nem. Az annak a legkorábban szerintem akkor van esélye, miután végeztek a Unreal Engine 5-ös konvertálásra. De még utána se egy ideig valószínűleg, de előtte biztos, hogy semmi esélye. Tehát meg ugye tavaly tanultak a tavalyi Alpha 1-es dologból, úgyhogy biztos, hogy csak akkor fogják kiadni az Alpha 2 dátumot, hogyha 1000% meg kőbevésett meg minden. Szóval most még tuti, hogy nem lesz. Én jelenleg ezt a két lehetőséget látom a mai streamre, vagy a női modellek a múltkori kimaradtakból, kimaradtakhoz, vagy pedig egy karakterkreálós valami nagyon alfa verzió, de én azt nem tartanám jó ötletnek továbbra sem. Minden esetre biztos lesz stúdió update, a szokásos. Meg mindenféle bútorok, meg hasonló. De meglátjuk, hogy még mit találtak ki. Olyan az a karakter, tök tetszik. A kis páncélja van. Most olyanokra, hogy lead designer, meg hasonlókra nem is gondolok, mert szerintem az lehet, hogy nem is lesz már. Lehet, hogy Steven átveszi teljesen a feladatot aztán, vagy szétosztja a részekre. Ja, éppen most beszélek róla. Szia szóló. Szerintem az nem lesz. Mondom, én már abban is kételkedem, hogy lesz egyáltalán Paul Jeffrey. Lehet, hogy így szétdobják a feladatokat, aztán megon oldva. Igen. Nem küldtek el senkit. Akik elmentek, azok elmentek. Más dolguk akadt. Elmentek tanulni, meg máshol dolgozni, meg ilyenek. Érted? Ja, szóval éppen azért mondtam, hogy szerintem ilyenekről már nem is várok igazából, hogy legyen valami erről, mert mondom, szerintem lehet, hogy nem is lesz. Majd meglátjuk, de nem lepődnék meg, hogy nem lenne új ember erre, hanem mondom, itt szét lennének dobva a feladatok, és mondjuk a title-t azt meg magára venni Steven, vagy ilyesmi. Nem lepődnék meg rajta egyáltalán. Mit gondolsz a karakterkreálóról? Szerinted van értelme kiadni úgy, hogy nincs teljesen kész? És vállalni a következményeit ennek? Vagy csak akkor adják ki, hogyha teljesen készen van? Szerintem sokkal jobban kijönnének egy ilyen
elkészített karaktermodellekkel, verziókkal, hogy jaj, ilyet is lehet, majd ilyet is lehet, meg ilyet is lehet, meg olyat is lehet. Ugye? Ugye? Szerintem is nincs értelme kiadni egy ilyen félkész valamit, mert tuti, hogy ráhúzzák, hogy ez is olyan jó az a karakterlap, tök tetszik. Ráhúzzák, hogy hát ez milyen gáz. Csigusz! Alpha 2 az folyamatos lesz az Alpha 2 az ugye úgy lesz, hogy van Alpha 2, mint teszt, szegény kis vizéből kilóg szóval elindul, és akkor lesz, mint az Alpha 1, valószínűleg ilyen megszakításokkal, aztán folyamatos lesz, aztán abból lesz a tesztszerver, szóval az folyamatos lesz a megjelenésünk, meg még utána is. Az a szerver alapvetően. Igen, csak ugye tudod, sokan elszeretnek, többek között én is szeretnek eljátszogatni az ilyen lehetőségekkel, hogy miket csináljanak. Nem azt mondom, hogy nem szeretném, hogyha kiadnák a karakterkreálót, csak azt mondom, hogy ne hagyják ki, mert teljesen készen van. Annak nincs értelme, hogy korábban ilyen félkész valamit mutogatnak, és akkor jönnek a kevésbé jó felfogó képességű rajongók, és elkönyvelik a 0.0001-es. Itt a verseny még mindig tök cukik, hogy még mindig berakják verziót véglegesnek. Na, nézzük, mindjárt adok rá egy kis hangot, ha elment a zene. Majd létszi, mondjátok, hogy jól van-e belőle a ő hangjuk, én hangom rating. Hogy megszólalnak. A zene az mindig hangos. Hello everyone and welcome. Hát te meg ki vagy? Emberke. Tőt még nem láttuk. Legalábbis nem rémlik. Executive producer. Na, ilyen is van. I am joined by, of course, our one and only creative director, Stephen Sharif. And we have a new face with us, Brian. Oda nézzetek, új topic van, production. Celebrating his 3-year anniversary today. Yes. Hey, everybody. It works. How are you? Welcome, Brian. Thank you. It's nice to be here. Hello, Brian. Első alkalom. First time caller. I can't believe this lined up perfectly for your 3-year anniversary at the studio. I know. It's amazing. Maga az ember nem új, mert 3 éve itt dolgozik, szóval. Yeah, I think I think that people are going to have a fun time kind of listening in on the aspect of development that is production, right? And how much of a pivotal role you and the production team play in the process. So szeretném bemutatni a production munkálatokat is. A producerek mivel foglalkoznak igazából. Ez mondjuk tök jó, mert fogalmam sincs. Yeah, hold on, sorry. It'll make motion sickness here. Kutyuli! Her name is Luna. Kutyú! She's so pretty. She's Cuki She's like, kutyú! leave me alone. Yeah. So, funny story about sure. Luna is, I don't remember, when did we do our game-a-thon, Brian, where we were doing some D&D, some Pathfinder sessions, and then yeah, that was back in November. Oh yeah, back in November, right? We were playing some Pathfinder, and Brian brought Luna over, and she just had this spot in my chair, in my couch, where she loved laying on her back, and she would like fall asleep with her paws up like this, and she'd be dreaming, and her paws would be like kicking every now and then. So it was pretty awesome. Her. Yeah. Ja, elvitte a kutyáját, amikor volt egy ilyen játék sessionjünk, és oda feküdt ez a kutyus, ahova az ő kutyák, ugye, aki meghalt tavaly. Ez szokott feküdni a kanapén, és így pont oda feküdt, és biztos ilyen kutyahely. Production, design and engineering and environment art Na, as well. lesz mindenféle update. And we have something kind of new to show you on the character art side. Aha. And then we also have our Q&A. Karakterekről lesz valami új, de azt nem tudta, hogy nem mondta, hogy mi. Hát akkor menjünk sorba. Yes. I did want to give an update. I know last stream I had spoken about us showing off some of the character creator. Just to give you guys a heads up early on in the show that will not be this today's presentation. Nem lesz karakterkreáló, mert még idő kell hozzá. Nagyon helyes. Szomorú, de nagyon helyes. Akkor viszont tudjátok, mi lesz a másik verzió szerintem, a női karakterek a múltkoriakból, amik kimaradtak. A Nico, a Hélár, meg a Beck nő, szerintem.
or following, religiously the project. So they see something and they walk away with an impression that might be, oh, that's the final product. So there is some element of that that helyes. Köszönöm szépen. Azt mondja, hogy azért nem mutatják meg a karakterre, mert hogy nem akarják, hogy bárki is azt higgye, hogy ez a végleges verzió. Köszönöm. Nagyon jó. Végre valami előrelátás. Mondjuk tanulhattak az eddigiekből, ami történt mindig, amikor ilyesmi volt. Szóval. De lesz egy csomó újdonság, szóval. Jancsi a várj. Ó! Új fajt is mutatnak. Na, melyiket nem mutatnak? Now you're teasing, like, now you're giving too much away. That's too much. Na most várjál, azt mondta, hogy az egyik elffaj, amit még nem mutattak, akkor viszont a py'rai lesz, mert abból még nem mutattak meg. Empyrean elfek voltak az alfa 1-ben. Szóval akkor, yeah! Lehet, hogy látunk py'rai elfet. Ugye a februári skincsomag, amiről tegnap beszéltünk. A streamet meg tudjátok nézni, most már feladtam a YouTube-ra is. És a rövidke stream volt, mert hírek nem voltak. És ugye ez március 8-án vált majd az újra, majd a márciusra. Tölpe kedvelők előnyben. Na, ugye ezeket mutatták múltkor, ugye itt vannak a dűnérek, belőlük volt nő és meg férfi is, a Kélár férfi volt csak, a Vek férfi, ebből volt 3-féle, és a Nikua, meg a Renkai férfi egy mindegyikből. Most hát több is volt a Nikuában, azt hiszem, de a női verziókat ebből nem láttuk, ezekből nem láttuk, szóval valószínűleg most ezeket meg fogják mutatni, illetve esetleg akkor egy új, valamelyik elfajt is, ami szerintem a py'rai lesz, remélem, és remélem, hogy az lesz. Mindig azt mondom, hogy a vekek baromi jók lettek. Soha nem fogok vekkel játszani, de tök jó. Tök bíró. Teljesen egyedi. Amiket lehet belőle csinálni, elképesztő. Ez meg még mindig fut, és még mindig nincsenek kijelölve, hogy ki került be, szóval várunk. Dukkoljatok nekem. Videos and streamers, that could be you are a fan or a fan site, you create fan creations, you're a cosplayer, whatever it may be, feel free to apply to that program. We aren't closing applications yet, but when we do, we will let you guys know, and we'll let you know when we're starting to invite people into the program. With that, I think we're going to swap over to our studio update. I know, sorry, no bingo card for you guys. It was a quick one. Ja, tudják, hogy van bingo, hogy miről lesz szó. Yes, absolutely. Things have been going great. Bingózni szoktunk sokan. Szoktak sokan. This live stream actually is happening at the end of the month instead of the middle of the month as we did in December, November. So I can give you a little bit more of an update. On the hiring front, we have been doing a great job. Our HR team with Stacy, Midori, Cameron have really been stepping up to the plate with regards to recruitment. We've had a considerable amount of hires over the start of this year. Between January and February, I think we've hired about 11 or 12 people, I think. Eddig 11-12 embert vettek fel idén. Az egész jó. Some of those new hires, you're going to be probably seeing their contributions here coming up in the live stream pretty quickly. They've already gone off to the races and have started to produce some pretty cool things. I'm very excited about. Akkor van köztük grafikus is, mert azt mondja, hogy dolgoztak a fajokon, szóval. On the development side, progress towards Alpha 2 has been making a considerable amount of progress. Jól haladnak az Alpha 2 felé. We've gotten through a lot of the iterations that we wanted to see in Alpha 2 as part of our rescoping, and prototyping has now gone off and begun work on the combat side. Elkészítették a prototípusokat. Kérdezitek, hogy milyen prototípusokat? Live stream, so that's going to be easy to see and get people's feedback on. Ott a hint, hátul. py'rai-t fognak mutatni. Itt látjátok? Nem látjátok, mert túl pici. De látni. Ott van írva, hogy py'rai.
has gotten a lot of work done on the biomes of Alpha 2, the playable area that we're going to have. Production has been doing a considerable amount of work on the roadmap towards Alpha 2, getting us greater navigational tools on that front as well. And engineering has been. Szóval az a lényeg, hogy minden téren haladnak az Alpha 2 felé jó ütemben. Alpha 2 that weren't in Alpha 1, expanding those feature sets, working on the network side, as well as the character customization. Úgy fel van az írva, hogy py'rai, from a microservices team. So igen. Igen, a cicafarok a kamerában, az úgy talán visszakott lenni. Most nyilván egyik sincs itt. Máshol alszanak. And I know you gave a shout out to the HR team, but I'm just going to give one more shout out to them because it's something that you don't think about as like an employee every day, but we've changed some of like the UI stuff that we're working with on the back end for like PTO, like requesting PTO, seeing other team members, how the hierarchy, like the org charts work, like. Yep. And as a leader, being able to like see my staff stuff really quick, like, and the UI just is so much better. I appreciate all the work that they've been doing on that front. Yeah, John and I are constantly talking about, because HR falls under the operational side, his purview at the company, and really he's been very impressed with the work that HR has been doing, and so have I, and just kind of seeing the happiness that it brings to our leads and to the rest of the company. Some of those changes and things, you don't give it a second thought unless it's bad, and then when it's good and you're not thinking about it, that's the perfect situation. Yeah, it's like when all your employees are like, hey, this UI is weird, I don't know how to do this thing, and you're like, let me talk to them, figure it out. But they did a fantastic job with that, so appreciate it greatly. Absolutely. Cicák? Nem, a cicák alszanak. Utca ott van az ágyon. We're not quite ready for that yet, but when we are, we'll let you know. We are starting to get some of the little areas set up, and we will be doing, kind of starting up dev discussions at some point here. Once that is complete, Stephen has to approve the budget. Lesz új dev discussion megint, ugyebár. And we'll start recording in those spaces. Meg lesz stúdiótúra is, ahogy elkészülnek teljesen, de ezt ma mondták, mondjuk. Ezek ilyen ismétlődő dolgok. Ugyebár. Na, új szakasz a production. Fogalmam sincs, hogy ez mi lesz. Azt mondja, hogy beszélnek arról, hogy mit csinálnak a producerek. Mr. Executive Producer, tell us kind of like, let's first start with what is production? What is production? Köszik, hogy elmagyarázzátok. Before we even begin there, nem magyarázzatok. tell me about what brought you into the gaming industry. Oh my gosh. Wow. Mi hozta, vagy mi vitte a játékiparba? I've spent playing games from the early 80s. Egész életemben játszott. Board games up through and all, getting console games and PlayStation, konzolokkal, computer games and számítógépen. Fun fact about Brian, by the way, you mentioned board games. Brian is an exceptional tabletop gamer. Azt mondja, nagyon jó társasjátékos. Or his own creation of a economy card game I was playing with them, like he is a very exceptional. We were playing Lords of Waterdeep the other day, and I was just like, okay, Brian, I love Lords of Waterdeep. That's a good game. Yeah, so I mean, passion has been always there for gaming and tabletop RPGs. So the blend naturally, of course, is D&D and fantasy games like that led me into wanting to be a part of, the gaming industry. So I think maybe the best, in the 90s and early 2000s, I played a ton of StarCraft and Diablo and Blizzard games. There you go. And I was doing web design for a more corporate job, and I was like, I really just need to break into the game industry, and so I tried my hand to get Blizzard for, I think over a year and a half or 2 years. Dolgozott, azt mondta, hogy dolgozott a Blizzardnál. Stayed there for 11 years and switched over into the production track away from sort of web design and web development stuff. So, web designer is dolgozott, 11 évig utána váltott a producerkedésre. NC Softnál is volt, Blade and Soulnál. Meg más címeknél. 3 éve meg itt van. Hát akkor ő is egy ilyen industry wanderer. So that's an interesting story.
to some degree anyways, I guess. I started in production in the cinematics group at Blizzard, and the high fidelity pre-rendered cinematics were az ilyen mozis trélereken dolgozott, mint producer. Szóval az egyik legjobb munka a világon. And I got my legs learning from some pretty cool cats there. Nagyon jó mesterei voltak, akiktől megtanulta az egészet. Before leaving that group. So that's what really got me into production is being a part of that cool team. And then again, just once I learned all the production routes, it was my wings were intact. It was time to fly. Yeah, that's pretty awesome. Na, tehát ott tanult meg az alapokat a Blizzardnak a trailer készítő, meg mozis előzetes készítőjén. How would you go about explaining that role and what your team brings to a development process? Mit csinálnak a producerek? Because that's the question I always get. People don't. Szereti ezt a kérdést, mert mindig ezt kérdezik tőle. Super savvy, and so they probably already know this stuff. But the question I get from people that are not, in gaming and in the industry and stuff, they say, "What the heck does a producer even do? What do you do?" Mindenki azt kérdezi, mit csinál egy producer. We do for the most part. Our underlying most important mission is supporting the development team and the process of development. A legfontosabb feladatuk, hogy támogassák a fejlesztő csapatot. But primarily it's making sure that we measure twice, cut once, look at things, work with leads to unblock any kind of problems they're having. Megoldják a problémákat, amik felmerülnek. These buzzwords are going to kill me. Segítenek betartani a határidőket. What the process and the function is. Yeah, 100%. It's just, so magyarul olajozzák a gépezetet, hogy működjön. Analogy that I use a lot with you at work, which is we try our best to create the opportunity maps. We can show you the shortest route from point A to point B. We can tell you all the risks a legrövidebb utakat a két pont között, ahol el kell jutni. Hát ilyen áramvonalasítják a munkát, megoldják a problémákat, ilyesmi. I don't know. I used to use the 3 navigation point thing where it's like literally like there's a map, and then at the top of the map there's your location you're trying to get to, and if you go straight through the rivers, it's very rough water. You go around the ocean side, there's the mermaids that'll pull you off and distract you, or you go around the other side and it's the Pirates Cove, and you got like people olyan, mint megtalálni egy térképen a leggyorsabb utat. Amikor a legrövidebb út, az egyenes út az nagyon nehéz, jobbra meg mondjuk a szirének kereskednek át, balra meg mások, és akkor így meg kell határozni, mi a legoptimálisabb útvonal. Mivel lehet játszani, hogy mibe érdemes belemenni, így rizikó terén, miben nem. Mennyi időbe kerül, és akkor így felvázolják a lehetőségeket, és akkor megválasztanak. Szóval ilyen olajozzák a dolgokat. Is that specific to the team? Because without what you and Jacob and Jonathan and Thomas and Benoit and Kevin, what your team did I miss anybody? I don't think I missed anybody there. What your team provides me and the leads with. Egy csapatnyi ilyen producer és nagy segítséget nyújtanak a csapatvezetőknek. Of bringing something to a milestone completion. Right. Főleg abban, hogy elérjék a különböző mérföldköveket. Hát tudjuk, mit csinálnak a producerek. Nagyjából. Segítik a csapatok közti kommunikációt is. Right. Yeah, I like that analogy. And that's definitely what we do. And we're blessed to work with like a great team of people. And when we get in there into the trenches with people like the engineers, and we do identify, hey, these design docs they're coming over and they need to be fully spec'd out. We need to do feasibility checks. We need to then load in dependencies on tools and stuff like that. So that is very much what we're talking about with creating those navigation scenarios. Yeah. Absolutely. Nagyszerű.
That was a nice rundown of the production Do you guys feel like in the audience that if you didn't know coming in what production does as part of a development team, do you feel like you have a better understanding now of the role? Azt mondja, hogy ha nem tudtátok eddig, hogy mit csinálnak a producerek, akkor most már jobban értetek határozottan. Ha van valami fogalmam, hogy mit csinálnak. And I think like a question that might be handy here, which is like, you know, not a softball one, is more of when you do, you know, encounter issues, how do you guys work on resolving? Mit csinálnak, hogyha problémába futnak? Hogyan oldják meg? Well, that's another big part of what production does, is we are literally at the forefront of visibility and communication too. So when there are issues and we can foresee them coming, which is part of our Jaj, nem már. Megszakad a streamjük. Na. If we see those things coming, it's our job to try to pull people in and talk to them. It's what is it? Like lead by influence, right? Not with teeth. So it's get people in and go, hey guys, this might be a problem. Let's have a chat about what we could do with this. Problémák merülnek fel, akkor megbeszélik, beazonosítják, csinálnak rá terveket, hogy lehet küszöbölni. Yeah, very important. Another aspect of production is that, you know, they're working constantly with the leads of each department. Mindig kapcsolatban állnak a különböző csapatok vezetőivel. Sprint entails for their team, right? In helping to kick off that sprint, and identifying, you know, what it is that the expectancy is at the end of a particular sprint or milestone is going to be from a feature component, from a research component, and then incorporating that and translating that to the rest of the team so that the company as a whole has an understanding of the direction of the és bemutatják az egyes csapatoknak a többi csapatnak a dolgait is, hogy tudják, hogy mindenki tudja, hogy éppen hogy állnak a többiek, és hol tart az egész projekt így. If you guys have any questions about that, feel free to pop those in there. But ilyen kommunikációt biztosítanak a különböző csapatok között, meg így. Engem érdekelt, mert tényleg fogalmam sem volt, hogy mit csinál a producer. Én arra gondoltam, hogy mit tudom én, anyagilag segíti a fejlesztést, de nem. Rohadtul nem erről van szó. Oh, that's right. We're going to talk about animal husbandry. Az Animal Husbandry-ről fognak beszélni, tényleg? Az jó, az jó. Oh my goodness. Azt tudjátok mi, amikor ugye lehet összevegyíteni különböző állatokat, és abból lesznek mindenféle új mountok, meg minden. Yeah, for the Animal Husbandry part. Például. Do you want me to get into that now, or you want me to just talk about other stuff? Design other things? Whichever one you want to do first. Okay, yeah. Giving the overview might be handy, and then we can go into the deep dive. Absolutely. As you guys have been aware over the last few live streams, we've been talking about the process post Alpha 1 and preparing for Alpha 2 has been a lot of work on the design side of going through systems and iterating upon some of those systems and you know, prepping some of the new tools for the Alpha 2. Ja, hogy készítik a különböző eszközöket, meg lehetőségeket az Alpha 2-höz. Ja, a harcot, a klasszokat. I have a 3-hour meeting today actually on some of the class changes or hybrid class changes that we're looking to do for Alpha 2. Lesznek változások a klasszoknál is. Very fruitful. Having these long discussions with the different design pods, designs broken up into different pods that relate to content, they relate to you know, narrative, points of interest, nodes, combat, nódokról, harcról, de ezt már mondtam. crafting, artisanship. Craftolás. Pods all kind of have purview over what iterations are being made. Ennek vannak különböző változatai. And then they work closely with engineering to get those things implemented and developed. Együtt dolgoztak a mérnökökkel, hogy ezeket beépítsék. És az egyik legérdekesebb beszélgetés, vagy felkészülés az Animal Husbandry rendszer, ami tényleg elhiszem, mert baromira összetett. Aki játszott az arcade-gel, az lehet róla fogalma, ott is volt valami hasonló, de nem teljesen ilyen. Ez új. Okay, so first of all, let me kind of set the stage, just so ez you guys nem új, ez technikus már volt. Maybe at some point, maybe post launch of Ashes of Creation, az bírom, hogy repkednek rajtuk a pillangók. I think it's really cool to have those things recorded because
at some point in the future, it might be an opportunity that we show those recordings. I don't know. We also for posterity's sake. We also Hold on now. Ott a we róka. also have a bloopers folder Ott a where we róka. keep Látom, lesz silly ilyen stuff that has happened, like lángbika funny is. bugs and De a things róka like nagyobb, mint a that. bika. So Az, we hogy wanna ez share egy with mini you bika, guys, vagy mi az? later when it's more fun to make jokes on it because we have a Ez lehet, hogy ez volt valamelyik skin csomagban. Azt hiszem az orkosban talán. back on the funny moments. So let me Teknőc set kecske that elfánsz, stage for this. azaz. So one of our awesome designers, a gentleman by the name, distinguished gentleman. Ezt láttuk, ennek a látok modelljét. Ezt használták is valamelyik több streamen is, de ezt még nem láttuk szerintem. Durva. Some of these design ideas or changes as they're being Erre hogy presented mászol to the fel? rest of the design team can really get deep into some real world scientific research. And on the animal husbandry side, there was a significant amount of like genetic research and how we can take that belementek olyan részletekbe, hogy genetikailag hogy lehet vagy összehozni a különböző állatkákat. Létrával lehet. És ezt hogy tudja behozni a játékba. But if what you make that's fun can also have some roots in realism in the real world, right? Igazából sokkal hihetőbb a dolog, amit létrehozol, hogyha vannak alapjai a valóságban. So that oftentimes can be mondjuk ennek nincs szerintem. So Bucky comes in to the design meeting with, there's about, I don't know, 12 or 13 designers that are sitting around kind of getting ready to hear this proposal, because sometimes the designers will be either listening to the pod alignment or they'll be just kind of looking through our confluence and just checking out az a lényeg, hogyha összevegyítesz két különböző állatot, akkor létrehozhatsz egy harmadikat, ami más, mint a másik kettő volt, vagy a kettőből jön össze, és különböző statokkal is rendelkezhetnek. They're supposed to be relatively shorter, but this just had so much reference material for hát lehet, akár az is lehet, mert a színét is lehet változtatni. Bár szerintem inkább ilyen minták változnak, de ezt lehet, hogy csak a szín is így alapban. And he pulls out a lab coat and he puts on a lab coat with his doctor glasses and he's like, "Good afternoon, everybody. I'll be your presenter today. My name is Dr. Bucky. You may refer to me as Dr. Bucky." És tényleg belementek ilyen genetikai részletekbe. Oh my god, I love you, Bucky. That's hilarious. Az egyik még el is játszotta, én vagyok Dr. Bucky, és akkor most bevezetlek benneteket a dolgok rejtelmeibe. So anyways, talking to you guys a little bit about the meat and potatoes of animal husbandry and what biztos, hogy rengeteg lehetőség lesz. Meg baromi drágák lesznek az olyan mántok, amiket így jól ki vannak tenyésztem mondjuk extra sebességre, vagy akármire. We talk about our artisan system, and you guys know this, that it exists within three main branches of gathering, processing. Ugye a BDO-ban is van ilyesmi, csak nem annyira, így sokkal mélyebb lesz. Repülő rinocérosz. Az a baj, hogy repülés az ugye nagyon limitált lesz, maximum glide-olós rinocéroszod lesz. Ugye be is lehet fogni, vagy hát megszeredíteni vadállatokat, és akkor ezeket is össze lehet. Ki lehet nemesíteni őket igazából. Ugye X-Mix elmész, fogsz magadnak egy rinocéroszt az erdőben, hazaviszed, aztán keresztezed valamivel, aztán megpróbálsz kihozni belőle egy repülő rinocéroszt. Mit szólsz hozzá? Lesznek olyan tulajdonságaik, amiket a genetikájuk határoz meg, megjelenésemben, meg a harci képességeikben, a különböző egyéb képességeikben, meg a statjaikban. És ugye lehet majd tovább vinni. Tehát, hogyha mondjuk két valamit összepárosítasz, és utána abból lesz valami, és azt a valamit, az új valamit megint összepárosítod valamivel, így vihetsz tovább ilyen dolgokat, amiket szeretnél. Mikor a harci képességet, vagy a sebességet, vagy bármi. You'll be able to breed creatures, study the offspring, and make informed decisions when the features you want to pursue in the next generation become apparent in the offspring you've created.
Species will have different traits. Creatures will have a wide variety of traits and characteristics, strengths and weaknesses Sokféle within their képességük species. lesz, meg The best version tulajdonságuk. of a species will need to be blended from creatures from many places across Fair, right? So it's not going. És a there is going to legtöbb, be an element vagyis hát a of legjobb geographic location being keresztezések, azok különböző keresztezett állatok összekeveréséből jönnek. Tehát például a legjobb ló az mondjuk a sivatagi lovak sebességéből, meg a hegyi lovak erejéből, meg stb. Ilyesmiből áll össze. Tehát több helyről kell gyűjteni alapanyagot idézőjelben, hogy elérd a lehető legjobbat abból az állatból, mondjuk. Nyilván az is, hogy mit akarsz, de... Hogyha elérd a mesterszintet az Animal Husbandry-ben, akkor több lehetőséged lesz ezekre dolgokra, és akkor lehet, hogy új fajokat is csinálhatsz. És kell őket nevelni, és be lehet tanítani arra a dologra, amire akarod. Meg ugye ide tartoznak a házi állatok is például. Úgyhogy egy nagyon összetett szakma lesz az Animal Husbandry, az biztos. Sokkal összetettebb, mint mondjuk az Arcade-ben volt, vagy a... Hát nem így hívták, de ott volt hasonló meg a BDO-ban. Sokkal összetettebb lesz. El kell őket vinni majd, tréningezni, meg ilyenek. Durva. The training period, because it will have the greatest influence on the resulting quality of the genetically determined stats and abilities of the creature once they reach adulthood. So a maximális képességeiket akkor érik el, amikor felnőttek, tehát a felnevelésükön is egy csomó dolog fog múlni. Tehát hiába van neked egy potenciálisan tök jó frissen született akármit, ha nem foglalkozol vele jól, akkor nem lesz olyan jó, mint hogyha jól foglalkoztál volna vele, és akkor elérte volna a legjobbat, ami kijöhet belőle. Durva. It's just to give you a little bit of insight kind of on where some of these professions are going, especially animal husbandry is a big profession, right? And it lives across two worlds. Ez egy nagy szakma, hát az biztos. With the taming aspect and then the actual husbandry. And you know, these are things that in Alpha 2 we're going to be needing to collect a lot of data on, because that's something that is, you know, going to be important to see how players interact with this and how relevant is it across our system. Is there too much of an emphasis on animal husbandry, right? Is that profession just larger than many of the other professions and having kind of, you know, an equilibrium between those things? Yeah, actually, there were people asking if this was going to be a more, like, a deeper profession versus the other professions, like the comparison, or egy olyan kérdés, hogy ez ilyen különleges helyzetben van az Animal Husbandry, vagy pedig a többi szakma is ilyen összetett. Ugye ez egy jó kérdés. And part of boiling down the husbandry profession to something that's more equitable with the rest of the professions, or vice versa, bringing up the other professions to something that's more equitable. Az Animal Husbandry-t levigyék és a többi szakma szintjére, vagy pedig a többi szakmát hozzák fel az Animal Husbandry szintjére egy összetettségben. Mounts, pets, livestock, and I can't remember the fourth. Lesznek ilyen specializációk mántokra, petekre, háziállatokra, meg biztos benne az is háziállat. Ilyen munkaállatokra. Pretty much, you'll be able to specialize in one. Tehát specializálódni lehet valamelyikre majd. Csak egyre, vagy az összesre? Yeah, sure, it's a great question. So there's going to be some limited function to how many professions players can master. Ja, ugye az be lesz határolva, vagy hány szakmát tudunk kimaxolni.
lehet ilyen alapszintű hozzáférés többnek, és ahogy fejlődsz, úgy valamiket kiválasztod. Hát erre jók az altok, ugye? Bár mondjuk szerintem egy csomó altot kell felhozni ahhoz, hogy minden szakmából legyen mesterszintű. Te jó ég. A halak, azok az alap állatok közé tartoznak. Hát lesznek ugye, vagy hát vannak vízi állatok. Vízi mántok. Petek is. Szóval vízi állatok is vannak, igen. Ja. Mikor nem is konkrétan halak, de lehet, hogy halak is lesz. És mekkora szerepe lesz randomnak? RNG Jesus. Valamennyi RNG biztos lesz benne. A genetika alapján is. De ne vajon senki szerintem ilyen olyan, meg arcade szintű random cuccot. Lesznek domináns gének, meg különböző tulajdonságok, amik dominánsabbak. És ugye, ahogy fejlődsz a szakmában, úgy egyre növelheted az esélyet valaminek, aminek akarod. Hol lesz ráhatás igazából? Hát, X-Mix szerintem vannak nem sok. Szerintem vannak nem lesz sok esély. Lesznek-e receptek így idézőjelben arra a különböző lényekre, amiket létre lehet hozni? Tehát meg lehet-e osztani, vagy felfedezés? Ez megint egy jó kérdés. Csupa jó kérdés. Nem igazán receptek lesznek, hanem ilyen új panel, amiben így feljegyzik a kísérleteket, amiket csinálsz. És ezeket megosztatod másokkal, ha akarod, de nincsen, nem ilyen központira megosztott, hanem megosztott, ha akarod. Somebody said sexapes. And for those who maybe didn't catch everything that Stephen had mentioned before, we will have this up on our YouTube channel so you can replay it and relive it. Hogy ezt miből hozták létre, vagy ennek mi a neve? Az arca, hogy feje ismerős valahonnan. Lehet, hogy az is volt valami skin csomagban. Most, hogy így mondom, lehet, hogy volt. De melyikben? Szerintem ez tuti volt, ez szerintem az orkos volt, az a faltörő, amit úgy hívtunk, hogy ilyen faltörő, az óriási nagy szarvas rinocérosz. Alright, anything else you want to talk about on design front or engineering front before we move on to all of our lovely art that we have? No, I think jönnek az ártok. And thank you, chat, for asking a lot of great follow-up questions. Brian, as you've been a part of most of the design meetings as well. What is the profession that you are most at home with in an MMO? Ooh. Wow, what a great question. He's like, why do you put me on the spot, man? No, that's cool. Well, I know Brian is a huge MMO gamer, so no, that's totally true. You're not going to like the answer, though. I want to know the answer. I want to hear it. I want to hear it. It's anything that has to do with the enchanting paths. Oh, there you go. Nice. Okay. Why wouldn't you like that answer? Brian az enchanter féle karaktereket rendeli. That likes to have like a little bit of risk and reward of like possibly destruction before high return. Yeah, well that is lineage and that is Ion and I know. No, już that's the lineage. Right. As long as it's not pay to win, yes. Yes, there we go. I'm fine with losing the weapon truly forever. To the people. I am not okay with like insurance programs where you have to buy like a scroll, and when your sword breaks because you over enchanted it or whatever, you can turn in the insurance. 100%. I can't tell you how many times in like a lineage or an Ion or an Archage, I had a guild member who was like, I'm gonna do it. I'm gonna over enchant it. And we're just like, no, you shouldn't do it. You have a backup. And he's like, no, YOLO. Mindenki szereti az ajonos. Ráteszek még egy enchantment levelt, és akkor puff, leszáll a csili-vili super legendary cuccod, mert puff.
Oh yeah. Az RNG. Hogy gondolta, hogy... I mean, that's what happens. Everybody here in the chat knows it. They have Persze, hogy mindenki ismeri ezt a dolgot. overenchant Stan that went and overenchanted his only piece of gear, blew it up, and never was heard from again. What about you, Stephen? Do you gravitate towards a specific type of profession? Ooh, that's a good question. I really like farming. Like, Én backup nélkül biztos nem biztos, hogy megmerném próbálni az ilyen overenchantingot. Túlságosan félnék attól, hogy elszólom a jó kis cuccommal. Ha van belőle még egy, akkor megpróbálom nyilván, de ha csak egy van belőle, akkor nem biztos, meggondolom alaposan, megéri a kockázatot, vagy nem. I'll literally role play, sit in my chair or lay in my bed, get some rested experience, and I'll just watch a little YouTube video or whatever, get up, go check the grounds. Do I need to pick up some herbs and shit? And, excuse me. Language. I know, sorry about that. But then I also love fishing. Leave you out. Yeah, I know. Thank you. I also like fishing. I think fishing's a lot of fun as well in the games that I played, especially. Szereti a horgászatot, I thought that was kind of cool. meg így elrpézni, amit csinál, hogy lefekszik, leül a székbe, megnéz egy pihentető videót, mikor a karakterre pihen, hogy elmegy szedegetni mindenféle alapanyagokat. Put down a bunch of cedars or whatever, and I always anticipated coming back to the farm and was like, am I going to get a thunderstruck or what's going to happen here? Jaj, már megint az Arcade-es híres fa, ugye már? I do like that. Igen, mert azt mondta, hogy szedegetek növényeket, meg mindenféle szírszart. When I say gravitate towards enchanting, there's less of a minigame ever in enchanting. It's always recipes and it's collection, right? Oh yeah. But doing the minigames, that's a lot of fun. That's good times in MMOs. I have PTSD from minigames because I used to make minigames and when I was a designer back in the day, Minijátékok. És lesznek minijátékok minigames, so I have qualms. I like playing them as a player, but creating them was a pain. Ez a bika is valamelyik csomagban volt. I always change it up. It depends on the class I'm playing and the game that I'm playing and what's the best, what I'm going to benefit from the most is what I normally go with. But I do like farming. I feel like farming always ends up being something that's off to the side. It's not specific to your class stuff. Whereas I find amikor jó farmolni I always end up egyébként. either being a leatherworker or a blacksmith or something like that to be able to benefit from it for my character and my guild. Yeah, I definitely want to see a benefit. Hogyha van értelme, akkor persze, akkor jó farmolni, de ilyen agyatlan farmolás sem értelme, akkor sem értelme. All right. Well, let's move on to our environment. By the way, real quick, is that buffalo very small, or is the fox ugye? Ugye? It is very small. I actually was thinking that. Bika kicsi, vagy a róka nagy, de a bika kicsi. Vagy bölény, bocsánat, vagy akármi is. But I was like, is that a pygmy buffalo or water buffalo or a giant? He's a baby. Baby bölény, jó. He's a teacup buffalo. Okay. A róka az normál méretű, ez egy kicsi. Kind of adorable. We do need little tiny versions. These guys are the coolest. These are my favorite creatures so far. Atya úristen, ezt mind nem tudom, hogy ezeket hogy hívják, de... Yeah. Chunguses. The chunguses. All right, moving on. Az a nevük, hogy Chungus? You've heard us talk about the Riverlands actually a lot throughout this stream already. Na, Riverlands. Replay it and put all the pieces together. Ebből fognak mutatni izét? Environment artot? Az jó, mert ezt még nem láttuk. Mert eddig ugye főleg trópusit láttunk meg, havasat egy párszor. Na, ez ilyen síkság folyókkal, meg stb. Bár mondjuk lehet, hogy az Alfegyben volt valami hasonló. And this is the ancestral home of the Alien humans, currently home of the Kalar humans. A Kalároknak a hazája. Az embereké, az egyik emberfajé. Na. Yeah, I just went through a biome imádom ezeket a konceptártokat, úristen. Tegyétek ki valahova, mert felrakom képernyők. De jó. Az Alpha 0-ban volt ilyen. Mondjuk ez a rész konkrétan majdnem szerintem meg volt az Alpha 0-ban ezzel a folyóval meg a szigettel. Hát ez baromi jó.
Yeah. But one of my favorite scenes is in the Kérem ezeket a Fellowship when konceptátokat azonnal. they're going down that river Ó, and they de come jó. across Kicsit olyan those Skócia ancient hangulata van, nem? statues that are just like Tök jó. giant statues and they're like putting their hand out. You remember that? Yeah, Remember that yeah. scene where they go across those two We giant have statues? some big Oh, I statues know, like that I in know. game. Yeah. Vannak ilyen nagy Absolutely. szobrok. Some really cool ones. Those type Mint a that Gyűrűk like urában. moment to me was super was Like iconic for really you. iconic in that series, right? And having elements that are incorporated as part of our De jól néznek ki. biomes, right? Not Vagy even just várjál, from a ezek most point of view konceptártok, standpoint, vagy, but just from a set dressing perspective vagy most for the mi? territory itself, having big fantastical elements. Of that, Konceptát, vagy nem? Na, I ez think most lends szerintetek? itself to telling a story of a fantasy realm. Oh, 100%. It's things that you can't Még szerintem konceptát experience a like karakterből in ítélve real legalábbis. life, right? But still feel almost realistic in a fantastical sense. De durván Yeah, néz so ki. this is going to be one of the primary biomes. I believe Nagyon jól néz I ki. believe there's 8 that Ó, are scheduled for for Alpha 1. And the Riverlands is going to be a big portion of that. Yes, and it is a very extremely like fertile alluvial nagy plain. szerepe lesz az Alpha 2-ben. I'm sorry. Ennek Yeah. az ilyen környezetnek. There's going to be Hát like a lot szép. of lakes, rivers, estuaries, Tavak, different folyók, networks of like picturesque hills surrounded by dombok. vast river networks. So you're kind of getting a little depiction of those elements in these. Hát ezek az egyik legjobb konceptártok eddig. A többi is jó, de ezek aztán a legjobbak közé tartoznak szerintem. És sziklás részek, és erdők. They'll drain down to a coastal area. So if you look at the whole entire map, you can kind of see where those Levezet tengerparthoz. go down to all reminiscent of classic pastoral lands. So very, very fertile lands that will be great for farming, kind of fitting right perfectly into the animal husbandry topic Pont that we were talking tökéletes about terep az animal husbandryhez. to have your creatures kind of like grow up and have a lot of things for them to eat and being able to provide a lot of Tudnak legelni az állatkák. De jól néz ki, jaj. Moving on from there, Tegyük hozzá az évszakokat. Ezek py'rai házak. These are really rough, so very early Ez ilyen nagyon stage exploration korai of these. szakaszban lévő, Experimenting with a lot of ott egy structure paci. types, node layouts, materials, to begin to understand what works and doesn't work. Specifically őszi, for the az meg nyári. py'rai and the renkai, we have to keep in mind a lot of the mode design the node design limitations, including racial influence, kis lapos épületek, nem? location influence, etc. Megváltozott itt a design szerintem, mert a korábbiakban még magasabbak voltak, meg volt bennük ilyen mindenféle kiemelkedő csipkés torony. Meg ilyesmi. Nem voltak ilyen laposak. Yeah, I think the big component here És with dizájnváltás. concepts for the py'rai is essentially, their architecture Kíváncsi a karakterekre. Ugye a py'rai építészet az így bele van épülve a környezetben, a fákba, meg a növényekbe. Hát ez látszik. És ez hogyan működik egy nódnál? Ez egy jó kérdés. You're going to have an outcropping of these large tree structures that are integrated kellnek hozzá nyilván nagy fák. Types on the footprint of the node itself. So you may have an outcropping of trees in the middle of a desert. How are we, these are the types of questions. Hogy néz az ki, hogy egy sivatagi nód, sivatagban egyszer csak ott van egy py'rai nód mondjuk, és ott vannak a nagy fák. Az így olyan fura. A spread of 18 biomes. But at the same time have to represent the cultural influence of these cultures that are éjszakai intrinsically kép, olyat csináltunk még nagyon. like the py'rai, right? Now, the py'rai are the extreme example mondjuk ez olyan érdekes. Ez nem inkább ork? Because they're the one that's most integrated with this idea of trees you're looking at. This one is a renkai. Azért mondom, ez már ork cucc, na. Azért csak, nem csap be a szemem. Ezek már renkai házak. Renkai falu. Joe was for the py'rai, and then the renkai was Ryan. For Ryan Richmond. Yeah. Renkai falu. I wrote it down this time, so I know exactly who wrote it. Nice, perfect, very good.
Yeah. The same thing is true here with these assets, right? Part of the biome that the Renkai are accustomed to is a more swamp or marsh oriented, right? Ja, a renkályok azok sokszor ilyen mocsaras vidéken élnek. Lápos mocsaras helyeken. Well, how does that translate when we're moving into a desert? És ugye megint az van, hogy ha renkály nód lesz, akkor az hogyan működik mondjuk egy sivatagban például. Ez hogyan néz ki? Creating a seamless transition between the influences of these cultures and the biomes in which they exist. Egy ilyen észrevétlen átmenetet kell csinálniuk a környezet, meg ezek a különböző kultúrák között, amik jellemzik a nódokat. Props. So here are some some wagons kocsik. for the Baylun that they're working towards. Baylun, so you can kind of see a few different versions of this that they're working on. I totally felt like these were rickshaws. Azt mondja, olyan, mint a riksá. I could like, yeah, végül is. Instead of a mount, you have like an NPC character pulling the thing. Yeah. Pull my ott a teve a fönti képen. And then, beyond that, we also have, environmental kis kis moss and things like that. Those only get created. The little tiny things that you never think about. Ez már tuti Unreal Engine-ös. Look at that moss. I know, as you're exploring the world, keep an eye out for those pieces because our artists are amazing. I like Era says a mossy house, please. I would take a house with some of that moss. I think we have a few houses with moss on them. Mouses? So. Not mouses. I almost said mouse, yeah. No mouses in your house. And then we have some more Kélar banners. Kélar, zászló. So I think we've shown a few of these, but these are more of like the really fancy looking ones. Very beautiful. Who did that moss? I didn't have a name for the moss, but I know Jeff did the Baylun wagons. I thought you wrote down all the names. Well, they didn't give me names for everyone. Oh, that's sad. But I could maybe figure it out. But yeah, let me double check. Figure it out. Oh no, it's okay. You're fine. You sure? Yeah, we can check when we start talking about the race. Yeah, I think environment didn't really share the names for some of those elements. In the future, I will request that from Tristan. Arról beszélnek, hogy ki készítette ezeket a dolgokat, csak nem volt felírva a név. I don't know if you want to do some prefacing before we reveal something that no one has ever seen before. Yeah. Na, most az, amit még senki nem látott. Let us preface. Báraj, kérek szépen, köszi. First, this rework of the py'rai character race was spearheaded. Milyen rework? Nem is látunk semmit, py'rai-t. I believe that's correct. Yes. And Manny has done a great job with nézzük. Of the VEC. Azt csinálta őket, aki a vekeket. Obviously, character races are super important, right? These are the choices that we make at the onset of our adventure in an MMORPG. Hát ha legalább olyan jó munkát végzett, mint a vekeknél, akkor nem szólok egy szót se. Aligns with our decisions if those races have game mechanics behind them from a stat perspective. But visually and culturally and historically, what do these races represent? So it's important that visually they're distinct, right? Fontos, hogy a fajok különbözőek legyenek így vizuálisan, nyilván. Mindenki látott már elfeket, orkokat, mindenféle fantasy, akárhol. Behind what these traditional fantasy races represent. And there's a risk because whenever you're creating a new IP or a new story, új dolgokat csinálnak, vagy új IP-t csinálnak, akkor ugye van lehetőség arra, hogy eltérjenek ezektől a megszokott dolgoktól. Jézusom, mit csináltak a py'rai-ból? Oké, a vekeket aláírom, azok tök jó. És ilyen egyedi dolgot csináljanak, ami eddig még nem volt, mint a vekek, oké, értjük, de mi lett a py'rai-ból? Jaj. Itt a különlegesség felé tolták el a dolgot. Úristen, most már egyre idegesebb lesz ebből. I believe in Manny's creation that you're about to see here, there were some elements a little bit more closely aligned with
Arra helyezte a hangsúlyt, aki csinálta őket, hogy egyek a természettel. Csak nem olyan, mint a GV2-ben a, nem tudom mi annak a fajnak a neve, tudjátok, a növényemberek. Oké, ezek a házak. Most először látunk py'rájokat. Aha. Aha. Nem egy druida. Egyébként tök jó. Füle azt ott, füle méri olyan csipkézet. Lehúzza a... Nem néz ki rosszul. For instance, do I have to have antlers as a py'rai character? Sure, that's a great question. Yeah. And that is really the predominant characteristic that stands apart between what traditional wood elves from a fantasy sense have been and what our approach has been with Ashes of Creation. Most beszél a szarról. The answer is yes. Players will have to have some form of these antlers / valamilyen ilyen agancsnak mindegyik py'rájnak van. Oké, tehát akkor a py'rájok szarvasák. Nem tetszik a Hobbit Hawaii-től? Olyanok, mint a hobbitok. Egyébként ezt tök emlékeztet, mondom, hogy hívták a GV2? Szilvánok? Nem szilvánok voltak a GV2-ben a növényemberek? Szilvánok, nem? Nem, csak szerinted, ja. Szilvári, köszi, igen. Egyébként tök látszik, hogy tényleg azt csinálta őket, mint a vekeket, mert a füle mondjuk, a veknek is majdnem pont ilyen füle volt. Meg teljesen elüt a többi fajtól, ez a vek meg akkor a py'rai ezek szerint. Nem? Mert a többi az ilyen elmehetne bárhol, de ez a vekek meg a py'rájok akkor tényleg egyediek. Legalábbis az eddigi modellekből ítélve. Nem néz ki rosszul. Még az annyira nem tetszik, hogy mindenképpen kell lennie valami agancsnak. Na mindegy, meg kreálunk valami jót. Aztán meglátjuk. Terrapin? Is that the terrapin turtle? The terrapin turtle. You want a technician? Terrapin tortoise. We showed you that with different weathers and time of day. Ja, hogy igen, hogy a teknősnek az időjárással, meg a napszakokkal változnak a hátán lévő cuccok, és ez lehet karaktereknél is, például mondjuk a py'rájoknál virág a hajában, vagy ilyesmi. Na tessék. Csak ez az egy modell lesz, vagy több, mint a veknél? Hát... Szia, Brooke! Igazán nincs mit. Csináljuk egy ideje ezt, aztán nem mindenki ért annyira angolul, hogy így instant... Aha, instant levegye az infókat. Hú, a füle egy kicsit szétáll. Néz ki rosszul, tehát van benne potenciál, azt kell, hogy mondjam. Bár nem igazán így képzeltem el, de... Szóval nagyon szívesen. Örülök, hogy itt vagy és nézed. Köszönöm szépen a követést. Attól tartok, hogy nem lesz több modell, csak ez az egy egyelőre. De egyébként csak nekem tűnik úgy, hogy a vek alapra van megcsinálva. Vagy nem úgy, hogy a vekből, csak ugyanaz az alap volt a veknél is, meg ennél is talán, vagy hasonló alap. Nyilván ez nem úgy néz ki. Szarvas testet, ilyen, hogy mondják ezt...
Jaj, most majdnem kimondtam, driád, nem, a driádok azok mások, várjál. Az a, nem kentaur, hanem az a... mi az ez? Nem a szatír, az meg, nem az, szatír az megint más. Na mindegy. Ilyen woodland being. Nem, a driád az más. Nincsen szarvasteste. A driád inkább növény, nem? De aztán lehet, hogy nem. Szóval, szerintem ebben van potenciál, csak majd kéne több modellt látni. Na, majd meglátjuk. Várják a visszajelzéseket majd erről is, mint a többiről. Ja, jó, oké. Ja, oké. Akkor igen. Na, szóval, fórumon várják a visszajelzést. Igen, a kentorozló. Szóval van benne potenciál, azt kell, hogy mondjam. Ugyanolyan érdekes, mint a VEC. Some updates for our Kalar Renkai based on some of the feedback that you all provided. So I'll start with the Kalar. Meg lesznek a női verziók a többiből. Aha, oké. Ugye ez volt múltkor a Kalar férfi. Ugye az egyik emberfaj, nem a sivatagi ember, hanem a birodalmi ember. Úgymond. Ez meg a női Kalar. Kicsit olyan bárgyúfeje. Bocsi. Na mindegy, szóval igen. A szeme az ugyan érdekes volt. Biztos a testvéremmel hasonlítanak egymásra. Did they have those types of bikinis in the Middle Ages? I don't think so. Na szóval ez a Kalar férfi, az meg a Kalar nő. Kalar nő. Tudja, hogy testvérek. Medieval bras. Középkori melltartó. Oké. Something like this before. It's funny. Jó, ezek nyilván ilyen alapmodellek, tehát... Tudod, deltás fickó. They just like open their window, poop out the window. There you go. Next up we have some Renkai. Oké, lesz Renkai nő is, úgy látom. Ugye ez volt múltkor a Renkai pasi. Alapmodell. Csak kis füle van, kis pici fülű. És ilyen nő. Yes, he is. Női modell. He's a beefy one. Yeah, I like the influence, almost what appears to be somewhat scaly on the arms and the back. Ezt láttuk múltkor, haver. I mean, it looks like, you know, he may have some type of influences of Dragonborn in his lineage or something. I don't know. That's maybe something. Lát valami ilyen sárkány előd nyomot is a külsejében. Their parent race, the Kaivek, had some history with a dragon at some point. Tudja, hogy az orkoknál nem volt-e valami? A sárkány ős is a dologban valamikor régen. Az orkok mint sárkányok, nem, az biztos nem. Még a zászlójukon is van sárkány. Mi a szösz? És lore izét kaptunk itt, vagy mi? Még a végén. Egyébként igen. Azt a szamurájos vonalat, az teljesen... Hát ki tudja? Akár. De most nem lesz... Na, most akkor ezt miért mutogatták? Azt mondom, megmutatták, nem értem. Na mindegy. Ez... De jól néznek ki. Ez új, a haj is új. Jézusom, hogy milyen jól néznek ki ezek a nézzek a részleteit a páncélnak. Nagyon brutál. Meg az anyagnak, nézd meg, van benne alapminta, meg ez a sávos minta. Úristen. Meghal a gépen, mire futtatja ezt a játékot majd. Nagyon brutál néz ki. Úristen, micsoda részletes dolog. Nem mintha hordanám annyira, de tök jól néz ki alapvetően. Úgy önmagában. A sisak? Ez szerintem ez valami ilyen NPC királynőnek a tudta, nem? Nem úgy néz ki? Aztán meg kiderül. Ez a gomba kosztüm, ami volt valamelyik csomagban egy pár hónapja, jó pár hónapja. Én nem vettem meg. Ja, hogyha éhes, akkor elkezdheti megenni a kalapját.
cut a little piece off and make like a portobello mushroom sandwich or something. That sounds yummy. What kind of mushroom is that? Mondjuk, ha ilyen piros és fehér pöttyös, akkor annyira nem enném meg, de... It's big though. Ja. A mushroom nerd out there will know. There you go. Ez a kapuszni az jó néz ki. The next one is, and the final one that we'll be showing is the Balmain. Oh. Ez is volt valami csomagban szerintem. Ja, igen. Ez is volt valamelyik csomagban, nem? Ez az agyarasló, ilyen zebraló, antilop, elefánt, nem tudom, keverék. Aztán a zebrás. Partfogó zebra. Nem, simán megoldja. Azt mondja, néha csinálunk különös lényeket, hát ez nem annyira furcsa. Ezek ez a taraj a fej. To me, what's more weird is that he has like a cat tail. Oh, that's kind of cool. Yeah. Ja, a farka meg olyan, mint egy macskafarok. Like, yeah, I designed that. It's because he's so ja, hogy a csaj csinálta. Igen, tényleg nem lófarka van, hanem macskafarka. De durva, észre se vettem. Begombázunk bebe, mint az álla. Kérdések. Csak egy py'rai modell lesz, meg csak a kélárnő készült el, úgy látszik ezek szerint. Nem még egészen értem még mindig, hogy miért mutogatták a Renkai orkot, azt már mutogatták múltkor is. Az ellenfelek AI-ja tudni fog a környezetről, tehát az ellenfelek mondjuk elrejtőzhet nekem majd ilyen fedezékekbe, meg ilyesmi. Ez így van a telasz. Or there's AI that, at a certain hit point percentage or some condition is met, some predicate's met, the behavior tree says, go run behind this corner, right? Ha lesznek ilyen, hogy mondják ezt, viselkedésfák, hogyha mit tudom én, elér egy X számú damage-et az NPC, akkor, és az ellenség, akkor mit tudom én, az van, hogy bújj el a legközelebbi szikla mögé, meg ilyenek, szóval. Ilyenek lehetnek. Jaj, szia, Tica! Igen, Montika, leveled a kamerát. Tengeri tartalom. Or will they behave the same as they do on land? Specific class-related interaction on the naval side. Klasszoknak van-e különböző klasszoknak lesz-e különböző lehetőségük vagy egymástól eltérő lehetőségük a tengeri tartalmakban? Nem lesznek ilyen kifejezetten tengeri tartalmakra tervezett képességek, de for example, there might be some type of ability that a class has to hold their breath longer underwater, right? De például lehet olyan, amit fel lehet ott használni, mondjuk például, hogy tovább tudod visszatartani a levegőt víz alatt, vagy ilyesmi, lehetnek ilyen képességek esetleg. Absolutely. Okay. Our next question is from Hurt May or Mai, and they want to know about climate effects. Assuming certain abilities are stronger or weaker in different climates, does that extend to the weekly seasons and the more varied weather changes across Vera? Yeah, I think so. I think that tehát az olyan képességeknek, amikre hatása van a környezetnek, meg az évszakoknak, meg minden. Those are going to be descriptors that are also incorporated as part of weather events. Azok ugye máshogy működnek a különböző időjárási események közben. Will likely have its climate descriptor overridden by whatever the event is specifically. Valószínűleg átírja a képességnek a... cold, right? And if an Arctic dragon comes into a temperate climate, it brings the cold weather with it, and that can be interacting with skills and abilities or other functions like farms and whatnot. That was very interesting. Mindegy, az a lényeg, hogy ezt most így nem egészen vágtam, hogy most miről beszél, de az a lényeg, hogy az időjárási
eseményeknek hatásuk lesz a képességekre is. And if not, would there be a reduced amount of fall damage or no reduction at all? And I know we've talked about fall damage before, but I don't think we've talked about while you're on a mount what our intended solution is. Mi történik, hogyha úgy esel le, hogy egy lón ülsz például? Falling while mounted is that the damage is still going to occur, but it will first be soaked by the mount's hit points. Hogyha egy lovon ülve esel le valahonnan, akkor először a ló sérül, és ha az meghal és még marad hátra damage, akkor azt kapod te. Vagy még nem töltik el, vagy pedig a mount benyeli az egészet és meghal. Befogadó víz alatti farmot. Víz alatti tartalom lesz egyébként, szóval akár az Árkicsben voltak víz alatti farmok. Egyébként szerintem tudja, hogy lesz olyan alapanyag, amit a víz alatt lehet beszerezni. Szerintem. Sure. I think that procedural hát, ja, de volt. Tools are good. Hát X-Mix szélsőséges esetben akár, de majd meglátjuk. Ez az Alpha 2-ben kiderül. And is not going to be visually or mechanically perceived as procedural, right? Like that to me is the gray area of using. I mean, obviously MMOs are huge, right? And wherever we can leverage procedural mechanics in such a way that does not appear procedural, we should. So there's a healthy blend between the things that we do in having defined parameters for it and then incorporating a procedural component. And in that sense, you know, it will be perceived well. But where the predominance of kind of what we're implementing should be curated or by design. Yeah, and we've shown some things if you watched our last live stream. Ja, hogy lesznek-e procedurálisan generált tartalmak. Hát lesznek olyan részek, ahol lesz bizonyos mennyiségű procedurális tartalom, de a többség nyilván alapvetően külön megcsinált dolog lesz, tehát nem az, hogy random generálódik. Mert ez nem az a játék. Hát olyan nem lesz, hogy mész egy területre, aztán random generálódik a terület, és akkor holnap után meg már totál más lesz. Visible and progress when the predicates dictate a node reaches a certain level, or you know, some tree falls in the center of the road or something, right? So in a sense, you know, those aren't really procedural per se, but they're kind of curated in those connections. Ja, mint például ugye a nódok fejlődése sem procedurális igazából, hanem vannak mindenféle ilyen elemek, amikből felépül. Mennyivel nagyobb egy Metropolisban a raktár, mint egy karaván befogadó képessége? Ez megint egy jó kérdés. De jó kérdés. Egyre jobban tetszik ez a py'rai, tök jókat ki lehet majd belőle hozni szerintem. Csak ne legyenek ilyen színmegkötések. That utilize this unique inventory system. What is the Füle nem, annyira nem ez a csipkés fül, de majd megcsinálják. Remélhetőleg. Versus that of a warehouse, right? So one of the things we're talking about with caravans is that resources get placed in crates, right? A karavánokban az alapanyagok ládákban vannak. És a karavánoknak láda kapacitásuk van, tehát x darab ládát vihetsz, és a ládákban meg többféle dolgot is lehet tárolni. Minél jobb a láda, annál többféle dolgot vihetsz benne. From which then you have the storage capacity in your warehouse or in your inventories. So transported goods by caravan require crate capacity first, and then can translate into
storage capacity within a warehouse. Hát tehát először a karavánnál vissza az láda kapacitásba kerül, és utána ezt meg átpakolod a raktáradba, ami meg már ugye a tároló kapacitás, tehát ez nem ugyanaz. De még erőteljesen dolgoznak az inventorin, meg az ilyesmiken. Sok tesztelés lesz rá, meg sok. And with like all things, we're in development, so everything's subject to change. So just keeping that in mind as well. But Right. I would like an endless crate, Stephen. An endless crate? A bottomless Nice. crate, please. Thank you. Yes. I have to talk to Trad about that. Okay, Trad. The veritable bag of holding. Hook me up. Yes, there you go. The bag of holding. Yeah. Or the handy haversack. Yes, yeah. We can't That's have funny. those. Those are Yes. someone else's, but Oh, sad. Our next question is from Bartik, and they want to know about freeholds. Will processing within Freehold. freeholds be passive or require some kind of activity or mini game to work? I missed the first part. What is it in freeholds you're talking about? Will processing within processing. freeholds be passive or require some kind of activity or mini game to work? Both. Hogy passzívan lehet-e craftolni majd a freeholdokban, vagy pedig isn't that it's a minigame. Want to kind of stay away from lesz valamilyen aspect. aktivitás hozzá. And we're going to try it as an opt-in. But right now, processing as it stands for Alpha 2's implementation is that there is a certain amount of prep work that's required Elő first kell for the készülni. industry-specific component, which is Az biztos. building, right? That prep work might be finding a certain amount of lumber to Hogy light meg the kell keresni fire bizonyos in típusú a fát, caravan vagy or hasonló. whatever, right? To a certain temperature in order for you to process a certain Kell egy bizonyos grade még of ore, hőmérséklet, and hogy that valamilyen grade of ore be ércet fel valuable tudja then into dolgozni. an ingot, right? And that produces that ingot, so to speak. Now, in that process, there's a gathering component, there's a preparatory phase, there is a Ugye van time-related gyűjtögetős component, and then szakasz, there's meg also előkészületi possibilities szakasz. that the machine you're using itself has some type of gameplay layer. Tehát, hogy magának a gépnek, amit használsz, vagy eszköznek, amit használsz, és lesz valami. Mit tudom én, vizet kell beleönteni, vagy ilyenek. This gameplay opportunity for players to interact and not just be a time sink, but time sink is also a component of it as well, because that's the throttle for. Hogy úgy akarják csinálni ezeket a dolgokat, hogy tehát, hogy legyen valami aktivitás benne, ne csak ilyen időrabló tevékenység legyen. All right. This next one is from Emberstone, and they want to know about Emberstone, mount ez skills. klántagom. Will there be skills Klántásom. for mounts dedicated to making long-distance traveling fun? And I know we have talked about mount skills already in the past. Lesznek olyan mount skillek, amikkel mondjuk így lehet szórakozni, hogyha hosszabb útra indulsz. Whilst they're traveling on their mount. Yeah, I think that we've talked about this in the past, right? The ability to kind of do really big jumps and traverse ugrálás, vagy ugrálni is lehet majd. A repülősöknél lehet glide-olni. Traversal elements that break up the monotony of a steady pace. Ezek így meg lehet törni a monotonitását az utazásnak igazából. Consistent path that you're taking, right? Those I think help break that monotony. Azt hiszem Emberstone a GV2-es lehetőségekre gondolt, hogyha valaki azt ismeri. Ott ugye a mántokkal lehet mindenféle ízéket csinálni, ilyen trükköket. Egyébként erre gondolt, amikor feltette a kérdést. Azt mondta, tudom, mert írta a Discordon. Hát nem az csak, hogy mész, hanem mindenféle kis trükköket lehet csinálni közben a mántokkal. You can travel faster than normal mount speed between node A and B, but you have to go to B before you go to C with that system. You can't go from A to C, so to speak, right? So that's something that we're working on as well. Lesz olyan, hogy gyorsabban eljutsz A-ból C-be egy rendszerrel, de akkor el kell menned B-be is közben. Ezen is dolgoznak valamilyen azos rendszer. Mi? Ja, lesz-e több hold Vera körül, vagy... Ki mondta? Ja, mondták, hogy több hold lesz. Több hold van Vera. Vagy Vera körül. Ja, hát nem látunk még éjszakai eget, drágám. Hát nyilván mindenkit érdekel az éjszaka, mert nincsen még róla semmi.
Érdekes lesz az éjszakai ég. Köszi. Sok látványos meg érdekes, meg szórakoztató dolgot tudnak csinálni az éjszakai égre. Hát alig várjuk, hogy lássuk. Komolyan. Még sose láttunk éjszakai felvételt. Maximum csak hozzátátott most az előbb. As opposed to the gray, normal moon, right? Like seeing, the ability for some aurora borealis or something, right? Valamilyen északi fény is lehet akár. Az még jó. The skybox, in my opinion, is a real scene setting opportunity. Nagy lehetőség, azt mondja, hogy nagy lehetőség nekik, hogy mindenféle vizuális dolgot így odarakjanak, és akkor így lehet vele, úgy mondjam, hogy felvágni. Nem azt mondta, de lehet mutogatni a dolgokat. Például, hogy megyünk karavánnal, és akkor viszünk magunkkal távcsöveket, és nézzük a csillagokat, meg hasonlók. Nem tudom, hány százalék a játékosoknak csinálni ilyet. Én mondjuk tuti csinálnám, de RP szinten biztos jó. Yeah, I think those attachments live within 3 categories, right? They're offensive, they're defensive, and they're utility. And that's primarily the types of attachments you're going to come to expect. It's going to be, ships are going to also have classes. Hajókra le lehet majd tenni támadó cuccokat, védekező cuccokat, meg mindenféle ilyen hasznos cuccot. És ugye a hajóknak is vannak különböző szintjeik, és nyilván a nagyobbakra többet lehet majd rápakolni. Például több fegyvert, mondjuk. Hát ez mondjuk egyértelmű szerintem. Vagy például az ilyen támadó hajóknak ugye több fegyverszlotjuk lesz, szállítóhajóknak mondjuk több védő szlotjuk. Ilyesmi. In that sense, you are constructing a componentized ship for the types of activities you intend to do. Are you a raider? Are you a mover of goods? Are you an adventurer? Tehát ugye arra csináljuk, hagyjuk meg a hajót, amit meg akarunk, vagy el akarunk végezni. Tehát, hogyha árukat akarsz szállítani, akkor nyilván más típusú hajót, meg kiegészítőket raksz rá, mint egy támadó hajóra. De mondjuk erről már beszéltek szerintem, na mindegy. Ennyi volt. Na mit szóltok a py'raihoz? Ki akar py'rai csinálni rajtam kívül? Egyre azt mondom, hogy nem vagyok elájulva teljesen, de azt mondom, hogy van benne lehetőség. Mindenképpen, mint a vegben. Bár a vegnél nyilván azért nem az, hogy jobban néz ki, csak empatikusabb. De a veg nagyon jól néz ki egyébként, csak nem az én stílusom. Most az jutott, mondom, szöget a fejembe, hogy mondta, hogy azok a zogancsok, azok ilyen faji jellemzők, tehát gyakorlatilag minden py'rainak lesz valamekkora valamilyen agancsa. A py'raiok druidák, ennyi. Pedig azt hiszem, druida klassz nincs is, amit druidának hívnának. Ahogy egyre több olyan dolog lesz, amit megmutathatnak, hogy eléri azt az állapotot, amit meg lehet mutatni, akkor nagyon izgatottan várjuk, hogy ezt megmutathassák nekünk. És izgatottan várjuk, drágám, képzeld el. Bizony. Absolutely. And thank you, Langford, for joining us. Yes, thank you. Brian, that was Thank you for having me. Am I muted? Yeah, No, you're good. Találkoztunk Briannel is. Nagy aranyosan elmesélte nekünk ott a táblán a hát mögött, hogy py'raiakat fognak mutatni. Yeah, I know, right? Happy 3 years. It's been great. I'm looking forward to the next 30. Yes. Love it. 30, you're cutting us short. Come on. Alig várja a következő 30 évet. They say they're going to be inventing something soon medically that'll nem tudom miért van rajtuk a gancs. Azt mondta, hogy úgy, ugye azt akarták, hogy legyen bizonyos egyedisége, tehát ne ilyen átlag fantasy elfek legyenek,
Az átlag fantasy elf az a másik elfoly lesz valószínűleg. Vagy az inkább az lesz. És hogy kicsit elengedték magukat a py'rai-ok különlegességet terén, azon a téren, hogy mondjuk azt hangsúlyozzák ki, hogy ilyen természetközeli, és ezt úgy adották meg, hogy agancsot raktak a fejükre. És ugye volt egy kérdés, hogy akkor most minden py'rai-nak agancs lesz a fején? Igen, csak azoknak nincs agancsuk. És arra mondta, hogy valamilyen formában minden py'rai-nak lesz agancsa, mert ez egy ilyen racial trait gyakorlatilag, hogy van agancsuk. Mint az orkoknál az agyar. Ott is lehet, hogy kicsi, lehet, hogy jobban kilóg, de minden orknak gyakorlatilag van nagy rész, és olyan szerintem. Na mindegy, majd meglátjuk, hogy milyen modelleket mutatnak még esetben. Ebből csak egy volt, ugye, avegből volt 3. Csak az első volt a legjobb. Na ez az, hogy nem mindegyiknek. Lehet neki, de nem mindegyiknek van. Itt az volt, hogy mindegyik py'rai-nak lesz valamilyen agancsa. Kisebb, nagyobb. Na mindegy, mert meglátjuk. Mindenesetre minimalizálom valószínűleg, vagy aztán ki tudja. Ki tudja. Ez csak egy példa volt, és nem látunk több példát sajnos. Úgyhogy remélhetőleg majd még mutatnak egy néhányat, és akkor majd jobban be lehet lőni, hogy mik a lehetőségek. Mert nyilván a végső lehetőségeket úgyis majd a karakter kreálóból tudjuk meg, szóval. Úgyhogy majd meg kell nézni. Hát, meglátjuk. No! Ennyi volt a februári hivatalos stream. 8-án jönnek az új skinek. Akkor még nem fogom őket megmutatni, vagy bemutatni, vagy megnézni, így a streamen, hanem ez is milyen jó lett ez a páncél. Hanem ugye várunk egy kicsit, hogy lesznek-e hírek, bár ugye most nem voltak februárban, azért lett ilyen kis félórás kis stream tegnap a törpe skinekből. De meglátjuk, hogy a következő hónapban mi lesz. Haláldoktor. És itt meg a szamuráj. Carmin Carapace. Hogy ezt hogy mondják ezt a szót? Meg a pártai Black Scale Imperator. A Gladiator Armor. Hopp, egy kicsit szétpocsúsz. Azért dolgoznak itt a... Jó, ez nagyon jól néz ki ez a páncél, és úristen, ha lenne ilyen lovagi karakter terveznék, ezt tuti megvettem volna. Mondjuk ez se rossz. Rózsalovagok. Steel Bloom. Most ez egy kicsit olyan solymos a sisak, nem? Jó, ez meg ez a durva lángoló páncél. No, szóval, esélyztém, akkor legközelebb majd a következő, igen, olyan, mint Sauron egy kicsit, igen. Következő skinekhez lesz, meg a hírekhez, hogyha lesznek hozzá hírek. Illetve ugye majd március végén a következő hivatalos streamfordítós. Holnap elvileg játszunk valamit, vasárnap pedig elvileg D&D lesz, szóval gyertek! Holnap is. Van egy olyan játék, amit délelőtt így meghaltam a röhögéstől, szóval lehet, hogy azt ki fogjuk próbálni. Alapvetően nem maga a játék, hanem részleteiben olyan, hogy szétszakadt a nevetéstől, de lehet, hogy megnézzük majd. Nem tudom, hogy mit játszunk, nem tudom, lehet, hogy folytatom a Subnautikát, vagy ezt a játékot, amiről beszélek. Vagy nem tudom. Vagy csináljuk az Ezo sztorit, vagy fogalmam sincs, nem tudom, még eldöntöm, jó? Nem tudom. Vagy lehet, hogy kiírom a Discordon, hogy mihez van kedvetek. Döntsetek ti, mert én úgyse tudok. No. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Köszönöm szépen Brooke-nak a követést, és akkor további kellemes péntek estét. Viszlát legközelebb, sziasztok! Szia, Briska, igen, pont vége van. Jó éjszakát!